Nagy szeretettel köszöntöm a nézőket, ismét itt vagyunk a Kávéházban, ezúttal a Kávéházi Rendezvú vendége, a vendégem, Beréti Zsolt, a Tolna megyei Kereskedelmi és Iparkamara elnöke. Ám ennyiben nem lehet meghatározni az ő titulusát, személyiségét, majd mindjárt egy kicsit többet. Köszöntelek, köszönöm, hogy eljöttél. Köszönöm a lehetőséget. Mióta vezeted a kamarát? Hát most már fél éve, ugye, de azért ez ennél hosszabb történet, mert egy jó darabig én főtitkárként voltam a kamarában, ami egy ilyen, így van, pontosan, 2001-től egészen 2009-ig, és akkor utána elnökségi, volt egy szünet, és utána elnökségi tag, alelnök, általános alelnök, és utána elnökként. Nem csak a kamarában lehet veled találkozni, hanem úgy általában a megye gazdasági életének egy meghatározó mozgatórugója vagy te. Van egy céged, ami nagyon impozáns számokat posztoltál róla múltkor, amihez egyébként gratulálok is, mert szerintem nagyon fontos az, hogy a helyi gazdaságban legyenek ilyen szereplők, akik hozzátesznek ahhoz, hogy jó legyen itt élni, és mondjuk embereknek adnak munkát, sok-sok embernek. Hol nőttél föl? Honnan jön az életedbe ez a kereskedő, gazdasági mozgató személyiség? Azt a lényeg, azt nem tudom, hogy honnan jött. Sváb vagy a székely vonalon, de én Cikon születtem, hát a Bonyhádi Kórházban születtem, de Cikóra születtem gyakorlatilag 1977-ben, és az én nagyszüleim azok az egyik ágon cikói svábok voltak, a másik pedig betelepült székelyek, akik Bukovinából, majd Bácskából jöttek, ugye általán a legjobb. Innen is, onnan is szorgalmas nemzetiség. Igen, egyébként ezt pont egy végrehajtó mondta, az egyik bonyhádi végrehajtó barátom, hogy Bonyhádon azért is végrehajtani való, mert két szorgalmas nép van, a svábok meg a székelyek. És abban meg biztos vagyok egyébként, hogy azért tudtak ők idővel, mert nem lehetett könnyű az a megbarátkozás. Gondoljunk bele, hogy az egyiket beültették a másiknak a házába. De azért tudtak ők megbarátkozni, valószínűleg a svábok és a székelyek, mert mind a kettő egy ilyen, hogy mondjam, munka alapú társadalmat szedett, tehát mind a kettő nagyon szorgalmasan tudott dolgozni. És először nyilván nagyon komoly, én is hallottam még olyan mondatokat, nagyon komoly ellentétek voltak, hogy jaj, de hát az nem a mi félénk, ugye, amikor egy sváb és székely szeret, az nem a mi félénk, de az én szüleim azok szerintem ugye az elején lehetek azok a vegyes házasságok, amikor székely és sváb összeházasodott. És Cikon nőttél fel, ott voltál kisgyerek, onnan hova vezetett az utad? Igen, Cikon ugye volt, klasszikusan végigjártuk az óvodát meg az általános iskolát, ugye Cikon 8 osztályos általános iskola van, és onnan a Bonyhádi Petőfi Sándor gimnáziumba, most Petőfi Sándor evangélikus gimnáziumba kerültem. Tényleg? De valószínűleg 10 évvel utánam, úgyhogy... Azért nem találkoztunk szerintem, és ott is érettségiztem egyébként. Eleinte úgy gondoltam, hogy valami természettudományi szakon, hogy matematika vagy fizika, Cikon abból elég jó voltam, aztán Bonyhádon rájöttem, hogy azért vannak nálam jobbak ebben a szakmában. Már ott egy picit el is vették a kedvemet a matek tanárom, az nem biztatott túl sok jóval. És akkor átlagoltam voltam harmadik évben magyar történelem szakra, és eldöntöttem, hogy jogász leszek. Úgyhogy érettségi után gyakorlatilag a Pázmánynak a jogi karára kerültem. Ott is laktál Budapesten egyébként? Igen, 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 eleinte egy kollégiumban, aztán miután a kollégium vezetői azt mondták, hogy nem vagyok alkalmas, vagy nem vagyunk alkalmasak a kollégiumi létre, akkor utána egy albérletbe kerültem. Nem mindenben egyezett az időbeosztásunk a kollégiuméval, inkább így fogalmaznék. És ezt követően egy albérletbe kerültem, és ott voltam nagyon sokáig. És aztán hova? Visszatértél Bonyhádra? Azért volt egyszerűbb, mert én ezt el is mondtam nem olyan rég, hogy én Pestről is nagyon szerettem Bonyhádot, hogy nekem volt, nagyon jó tanáraim voltak, tehát aki szerintem ennek a szakmának a csúcsa az engem tanított, vagy minket tanított a Pázmánynak az első évfolyamát, és az évfolyamunk is rendkívül jó volt, és rendkívül erős a Légió X, ahogy a dékán nevezett minket. És több ajánlatot kaptam ott egyetem alatt banki gyakornoki munkákra, egyéb másra, de a harmad évben befutott egy ajánlat, hogy Cikon jegyző lehetnék, és ez vitt minden gyakorlatilag. Mert hogy Cikó? Hát mert hogy Cikó, persze, mert hogy Cikó. A jogszabály akkor lehetővé tette egyébként, hogy egy bizonyos lélekszámú településen, hogyha elvégezted a harmadik évet az egyetemben, akkor jegyzőként már dolgozhattál. És én pont abban az időszakban voltam, tehát harmadik év végén találtak meg,
a harmadik évemet teljesen befejeztem, és akkor elkezdtem jegyzősködni cikón. Ez most így nagyon egyszerűen hangzik tényleg, hogy visszatért egy cikóra, minden tök jól ment az életed, de hogyan lett ebből az, hogy te egyébként most a Kereskedelmi és Iparkamara Tolna megyei szervezetének vagy az elnöke? Tehát hogy jutottunk el ideig? Szerencse volt? Jól megláttad a lehetőségeket? Vagy érdekel, annyira érdekel téged ez a világ, hogy mindig mentél benne? Mi az, ami ennek hozzá tudom? Eddig mindegyik igaz, tehát nyilván szerencse is volt. Persze, szerencse is kellett hozzá, meg azt gondolom, a lehetőségeket általában jól meglátom, és igyekszek ráugrani, meg igyekszem kihasználni ezeket a lehetőségeket. Én mindig azt mondom, hogy nagyon szerettem gyerekkoromban legózni, most is remélem, hogy Jézuska valami legót hoz nekem egyébként. Szeretek építkezni, és azt gondolom, hogy ebbe a 20 évben, mert mondjuk 20 évről beszélünk, ebbe a 20 évben én nagyon sok legókockát adtam össze. És ez nem volt egy látványos építkezés, de remélem, hogy eredményes volt, és ez mutatja gyakorlatilag azt az ívet, amit az elmúlt 20 évben megcsináltunk. Tehát amikor elkezdtem jegyzőként dolgozni 1998-ban, annyira kezdő és annyira tapasztalatlan voltam. Ugye az egyetemen megkapsz egy elméleti tudást, de hogy mit csinál egy jegyző, fogalmad nem volt róla. Aztán a polgármester kellett volna segítsen, de ő nem vitte túlzásba. Közben kapcsolatba kerültem a győrei önkormányzattal, a győrei polgármesterrel. Nagyon-nagyon jó barátságba kerültem, és azt gondolom, hogy a szakmai tudásnak az alapjait, meg a kapcsolati tőkémnek, nagyon köszönöm, kapcsolati tőkémnek az alapjait, azt a győri polgármester segítségével raktam össze. Aztán odáig fajult ez a dolog, hogy 2000-ben a cikói önkormányzattal elváltak az útjaink egymástól, mert egyszerűen nem jöttem ki a polgármesterről, úgy gondolta, hogy nem ezt kellene csinálnom, amit csinálok, én meg úgy gondoltam, hogy nehéz úgy csinálni valamit, hogyha nem mutatnak meg semmit neked. De ezt akkor annyira nem bántam, viszont a győrei jó kapcsolat megmaradt, és Csoma József polgármester úr, szerintem tovább tudtunk építkezni. És az volt az óriási szerencsém egyébként Győrében, hogy a győrei polgármester és a győrei önkormányzat az abszolút vállalkozó szellemű, teljesen más szempontrendszerrel dolgozott, csak mondok egy példát neked, a győrei önkormányzati volt az Öcsényi repülőtér. Senki nem tudja. Tehát eszméletlen dolgokba lehetett ott beletanulni a gyakorlatban is, és talán ez volt az első olyan mozgató rugó, ami elindított ezen a úton. Nem csak a gazdaságban van egy meghatározó szereped ugye a kamara elnökeként, hanem amúgy én ezt látom a közösségi médiában, hogy fontos számodra ezt gondolom, az, hogy azokat az embereket, akik itt élnek, valamilyen módon támogasd. Akár mondjuk egy kutyamenhelynek a támogatására gondolok, vagy bármilyen gyermekekkel foglalkozó szervezetre. Szerinted egy közösségben jelenlévő gazdasági szereplőnek feladata ez minden körülmények között? Mit gondolsz erről? Szerintem feladata. Tehát én azt gondolom, hogy aki sok mindent kapott a jó Istentől, annak adnia is kell. Ez egy erkölcsi kötelesség. Az, hogy milyen módon teszi és kinek adja, az természetesen az ő egyéni döntése. Az, hogy ez az irányvonal kialakult, amit egyébként tényleg nagyon fontosnak tartok, abban ugye megint csak több ilyen inger érte az embert az elmúlt időszakban. Az, hogy a Fiat Szilviék, amilyen bődöletes munkát végeznek a kutyamenhelyen. De az, hogy például teljesen véletlenül, és ugye ezt nem hiszik el sokszor, hogy a Szekszárdi Kórházban kétszer estünk be úgy este, amikor valami éppen történt a kislánnyal, és a Szekszárdi Gyermekkórház minden protekció nélkül, ezt tegyük hozzá, minden protekció nélkül, annyira profi ellátásban részesítette a gyereket is, a feleségemet is, mindenkit, hogy ez lenyűgöző volt. Tehát egy állami intézményt egyébként mind a hozzáállás, mind a szervezettség az fantasztikus volt, és én azt gondoltam, hogy igen, ezt mindenképpen érdemes támogatni, mert ebben van benne fantázia, van értelme, az jó helyre megy. És én ezt ezért tartom fontosnak.
A megye gazdasági életéről is beszéljünk egy picit. Ugye nagyon fontos az, hogy jó működő gazdaságunk legyen, mert akkor lesz az embereknek munkájuk, akkor maradnak itt, akkor épülhet egy jófajta közösség, amit egyébként érdemes más módon is támogatni, ahogy az előbb is mondtad. A megyei kereskedelmi és iparkamara mit tud tenni, milyen szerepe van ebben egy kamarának? Mi az, amit ti koncepcionálisan, vagy te koncepcionálisan képviselsz ebben? Elég szerte ágazat, de tudnék nagyon sokat beszélni, hogy mi az, amit a kamara ad. Nagyon sok ellenérzést vált ki az emberekben az, hogy a kamarai díjat akarják-e fizetni, vagy az a kamarai kötelező hozzájárulás, az évi 5000 forint, azt meg kell-e fizetni a kamarának, vagy nem? Most ha belegondolunk, évi 5000 forintban az ugye havi 400 forint, ami mondjuk ez a két tea szerintem többe kerül, ha jól gondolom. Mind az a havi 400 forint, és nem is az összeg a fő probléma, hanem gondolom az a jelleg, hogy kötelező, és a vállalkozók azt gondolják, hogy ezért nem kapnak semmit. De ezek a vállalkozók nem jönnek be soha a kamarába. Soha nem kérdezik meg, nem mondják-e, milyen problémájuk van. Tehát aki bejön, azért azt gondolom, én 5 perc alatt összelapátolok ott neki egy olyan csomagot, amivel ennek az összegnek a többszörösét spórolja meg egy évbe. Akár egy kamarai bankszámlacsomaggal, akár a Széchenyi kártyával, akár egy biztosítási csomaggal, ami kamarán keresztül érhető el. Szakképzéstől nem is beszélek, tehát szakképzéssel nagyon komoly milliókat tud megtakarítani, vagy keresni, és mellette még a saját dolgozóját kiképezni, ami megint csak bődületes összeg. De ha belegondoltok mondjuk a Széchenyi kártyába, a jelenlegi kamatkörnyezetben, ha egy vállalkozó elmegy egy bankba, és azt mondja, hogy szeretne hitelt felvenni, és azt mondják neki, hogy természetesen kapsz hitelt 16-18%-os kamattal, ehhez képest pedig a Széchenyi kártya 5%-on ad kamatot, akkor azt gondolom, az fölösleges megkérdőjelezni, hogy ez az 5000 forint egyébként megtérülhet-e, vagy nem. Itt legfeljebb elvi kérdéstől van szó, hogy egyébként akarom fizetni, vagy nem akarom fizetni. De visszatérve az eredeti kérdésed, hogy a gazdaságfejlesztésben mi az, ami a legfontosabb, én azt gondolom, hogy koncepcionálisan három dolog van, amit én nagyon fontosnak tartok. Az egyik az, hogy ezek a kamarai döntések, vagy a kamarai támogató programok, azok legyenek összhangban azokkal a politikai döntésekkel, amiket a kormányzat kvázi támogatásként idehoz. Hogy egy irányba evezzünk, vagy egy irányba húzzuk azt a szekeret, hogyha van erre egy jó kormányzati döntés, akkor a kamara álljon mögé, és a kamarának van egy jó ötlete, akkor kapja meg hozzá a politikai támogatást. Ez a legfontosabb. Tehát ez az összhang, ez elengedhetetlen. És én azt el is mondtam, és most is elmondom, hogy természetesen minden olyan kormányzati döntést, ami ezt a megyét előre viszi, maximális, teljes mérséklettséggel támogatjuk. Ez az első. A második a képzés. Tehát a képzés, a szakképzés, a felnőtt képzés az egy olyan feladat a kamarának, ami kvázi egy állami feladatnak az átvétele. Mi az előnye? Egyrészt van egy nagyon komoly költségvetési háttere, ami azt jelenti, hogy komoly pénzeket tudnak megtakarítani a vállalkozások, ha ezekben a képzésekben részt vesznek. Ami a járulékos előnye, és talán még fontosabb, hogy a képzéssel nem egy évet határozunk meg, hanem az elkövetkező 20-at. Tehát az őrületesen fontos, hogy a vállalkozások a munkaerő igényeiket tudják kielégíteni, és olyan dolgozókkal tudjanak dolgozni, akik azon a munkaerőpiacon életképesek. És a harmadik és legfontosabb része egyébként ennek az, hogy maga a dolgozó, maga a magánember, a dolgozó, aki ott van az alkalmazott, ő lesz versenyképesebb a munkaerőpiacon, és ő képes majd magasabb fizetést kapni, és a vállalkozásnak is többet termelni. Ez rettenetesen fontos. A következő pont, amit szintén fontosnak tartok, és említettem, az a Széchenyi kártya. A Széchenyi kártya azért azt látni kell, hogy most már 1 milliótól 1 milliárd forintig rettenetesen rugalmasan nagyon sok hitelprogram kapcsán finanszírozást lehet igénybe venni 5%-os kamattal. És ez folytatódik 2024-ben is, amikor a banki kamatok, még egyszer mondom, 16-18-20%-a vannak. Aki ezek mellett megkérdőjelezi a kamarának a létét vagy a létjogosultságát, arra csak azt tudom mondani, hogy vagy rossz indulatú, vagy nincs az információk birtokában. Egyébként az információra visszacsatolva, korábban azt láttam én a bármelyik kamara működésével kapcsolatban, hogy olyan nehezen lehetett információhoz jutni. A közösségi média ebbe sokat ad, és mondjuk amióta te vagy a vezetője a kamarának, én azt látom, hogy ott nagyon aktív kommunikációtok zajlik egy ilyen eléggé trendi módon, tehát hogy sokkal könnyebb már információhoz jutni ezek által, mint eddig volt. Mindezeken túl
Ehhez az egész gazdaságfejlesztő elképzeléshez hozzátartozik egy geopolitikai helyzet, amiben vagyunk, egy energiapiaci, tulajdonképpen válság. Mit gondolsz, hogy hogyan érinti ez a Tolna megyében tevékenykedő gazdasági szereplőket, és úgy általában az országot? Tehát, hogy mennyire vagyunk jó irányba ezzel kapcsolatban? Hát azt nem tudom megmondani, mennyire vagyunk jó irányba. Tehát, hogy Magyarország az mindig egy kompország volt, és ebben is egy kompország a kelet-nyugat között hajózik, és bármennyire szeretnék ideológiáktól túlfűtve érzelmileg eldönteni azt, hogy mi a jó döntés, azért a racionális döntés az, hogyha Magyarországnak az energiaellátása az egyrészt stabil, másrészt olcsó. Ez gondolom rettenetesen fontos. Ugye, ami nagyon megkeverte itt a kártyákat, ezt nem kell említeni, ugye ez az ukrán válság, így van, az orosz-ukrán válság, és akkor hirtelen felugrottak az energiárak, te ezt egyébként nálam sokkal jobban tudod, a gázár és a villanyár is, és ehhez hozzákapcsolódott szerintem egy amerikai lobby, amelyik ugye az amerikai energiát, a palagázt akarta eladni sokszoros áron Európába, ideológiai alapokra helyezve azt, hogy nem szabad az oroszoktól gázt venni, meg nem szabad áramot venni. Ki kellett volna alakítani különböző folyékony gázfogadására alkalmas terminálokat a kikötőbe, nagyon komoly milliárd dollárokért, és maga a palagáz is a többszörösébe került volna alapból, mint az orosz földgáz. Ez ugye a gáz része. A másik az üzemanyag, a kőolaj. Ebben azt kell mondanom, hogy teljesen egyetértek egyébként a miniszterelnökkel abban, hogy az Európai Unió folyamatosan lábon lövi magát, amikor olyan korlátozó intézkedéseket hoz, amivel a saját mozgásterét szűkíti be, és Amerika dörzsöli a tenyérét, hogy köszönöm szépen, ő megint jól járt. És ezek nyilván meghatározzák az elektromos áram termelését is, ugye van a paksi atomerőmű, hogyha talán a 6-os vagy 7-es szankciós csomagban benne volt a dúsított uránnak az átvétele az oroszoktól, és azt hiszem ezt nem szavazták meg, mert azért ez már nagyon fájó lett volna mindenkinek. Több európai atomerőműbe is Oroszországból. Beszéljük, Amerikába is szállít, ha jó az információ. Tehát olyan intézkedéseket, olyan szankciókat létrehozni a másik ellen, amivel magunkat sújtjuk, hát az egyszerűen hülyeség. Tehát ilyet fölösleges csinálni. És ugye ez a hazai vállalkozásokat, és gyakorlatilag mindegy, hogy kisvállalkozó vagy nem, nagyon komolyan sújtották. Vannak, akiknek szerencséjük volt, mert időszakosan pont úgy jött ki a szabad piacon történt kereskedelmi energiavásárlásuk, hogy ebben az időszakban pont rendelkeztek szerződéssel. És ebben az esetben, ha normális cég volt, mert azért itt is voltak cégek, akik a rendkívüli helyzete hivatkozva felmondták ezeket a szerződéseket, de ha normális cég volt, akkor ugye át tudták vészelni. De azt nem lehet egyébként megfinanszírozni, hogy tegyük föl, hogy 2020-ban az áram még 22 forint 30 fillér, és a háború kirobbanása után 22 márciusában ugyanannak az áramnak az ára kilovattonként 180 forint. Ezt nem lehet kigazdálkodni a földgázról, ott ugye tízszeres áremelésről beszélünk. Most ott tartunk, hogy ezeknek az energiaáraknak az ára, az ezek visszacsökkentek. Tehát most már azért a piaci alapon történő energiavásárlás az nincs messze attól, mint amilyen lekötött szerződésű áramot lehetett leszerződni mondjuk 3 évvel ezelőtt. Én mindenkinek azt javasolnám, hogy most érdemes szerintem szerződést kötni. Én nem látok abba bele, hogy a politika milyen irányba fog menni, hogy ez az orosz agresszió, ez az ukrán válság, ez meddig tart, hogy milyen további fejlemények lesznek ebben a háborúban. De ha most van lehetőség a piacon vásárolni, akkor szerintem most ezen az áron érdemes vásárolni, ez csak az én javaslatom. Az energiára engem is rettenetesen érint, hiszen hűtőházaink vannak, mi pontosan tudjuk azt, hogy ez milyen bődületes többletköltséget tud jelenteni. Ez az egyik része a történetnek. A másik része az, hogy ebben az energiaárban a kamarának az egy óriási feladata, és ezt régóta mondom, csak pont bejött az ukrán válság, hogy a kamarának össze kell gyűjteni azokat az igényeket, amit az ő vállalkozásai szeretnének felhasználni éves szinten energiába, áramba vagy földgázba, és erre egy közös kamarai beszerzést kell indítani, mert biztos vagyok abban, hogy sokkal jobb egységárakat lehet elérni a kereskedőknél, mint a egy-egy vállalkozó külön-külön nyújtja. Egyénileg próbál, persze, hogyne. Tehát ezért rettenetesen fontos energiakoncepció a Tolna megyei kamarában. A kommunikációra visszatérve,
ez nekünk egy jó visszacsatolás, és köszönjük szépen. Nyilvánvalóan tudatos, tehát a kamara a saját tagságában és a saját ismertségében előregedett. Ez a kamara, ez nem az, mint 20 éve volt. Tehát ezt tudomásul kell venni, hogy akik 20 éve ebben a kamarában nagy királyok voltak, azoknak egy része sajnos a temetőben van, egy része pedig nyugdíjban. Nekünk meg kell szólítanunk a vállalkozásokat azokkal az eszközökkel, amik a rendelkezésünkre állnak, és ezek az eszközök már nem az e-mail, meg a hírlevél. Ezek az eszközök a Facebook, az Instagram és a TikTok. Igen. Így van. És mi ebben az irányba megyünk? Szerinted kicsit távolabb helyezkedve a globális gazdasági elemzői pozíciótól, szerinted egy egyénnek milyen attitűdre van ahhoz szüksége, hogy kiemelt gazdasági szereplővé tudjon válni? Mi az a fontos tulajdonság, amit azt gondolsz, hogy benne kell lennie egy adott egyénnek? Van-e ilyen? Tehát eleve legyen egy érdeklődése nyilvánvalóan. Tehát ha nincs érdeklődése, akkor természetesen el lehet tengeni-lengeni vállalkozóként. Tehát ha megnézzük az egész, és nem akarom globálisan most kivetíteni, de ha megnézzük azt, hogy Magyarországon a vállalkozói lét hogy alakult, akkor a 90-es évektől nagyon sokáig szerették azt a szót használni, hogy kényszervállalkozó. Nem volt más lehetősége, ugye? Megszűnt a munkahelye, vagy az a munkahely abban a formában már nem akarta foglalkoztatni, vagy egyáltalán csak szerencsét akart próbálni. Na most ezeknek a kényszervállalkozásoknak az ideje lejárt, és ha végig gondoljuk, hogy a 90-es évek elejétől egy generáció azért el is tűnt gyakorlatilag. És azt gondolom, hogy azok maradtak a piacon, akik normális szolgáltatást tudnak nyújtani, ezeket a szolgáltatásokat meg is tudják fizettetni az emberekkel, és van egy szakmai hozzáértesük, tehát valami miatt ott maradtak ezen a piacon, és az valószínűleg az a túlélés volt, ami szükséges volt ahhoz, hogy még a mai napig megtalálhatók legyenek. Tehát szerintem kell mindenképpen szakmai tudás, kell egy olyan talpra esettség, amiről meg a legelején beszélt, hogy megtalálni a lehetőségeket. A vállalkozás olyan naponta meg kell találni a lehetőségeket, és kell természetesen szerencse is hozzá. És legózni. Folyamatosan gondolkozol, ugye? Igen. Tehát neked nincs ilyen lazítós pillanat. Éjjel azért az. Nagyon sokat vezetek, és én azért is szeretem, mindig olyan autót veszek, ami nagyon halk. És ez nekem azért fontos, mert akkor teljes csöndben tudok gondolkodni. És ez a gondolkodás, szerintem ez a gondolkodás, ami mindig megadja azt a lépést, ami majd a második meg a harmadik lesz, mert soha nem az első lépést kell megtervezni, az a vállalkozásban mindig benne van, a második, harmadik, negyedik lépéssel kell körülbelül fejben ott lenni. Sokat dolgozol egyébként? Nem. Tehát amit operatíva munkának hívunk, azt abban én nem vagyok erős egyébként, még azt szoktam mondani, hogy nekem a jó Isten nagyon kegyes volt velem, hogy 98 óta dolgozom, 98 óta mindig vezetőként dolgoztam, aminek nyilván volt egy nagyon kellemetlen része, mert amikor kezdő vagy és fiatal vagy, persze, akkor egyrészt... Nem annyira fogadnak el, ugye? Hát nem is fogadnak el, mert én nem is biztos, hogy jó döntéseket hozol, tehát akkor még a kezdet... De ez milyen fontos, hogy ezt le tudja az ember ismerni, nem? Hogy persze, rossz döntéseket persze, hozott. Persze, tehát ez nagyon persze, fontos szerintem ez is. Ez a típusú attitűd is ahhoz, hogy tudjál a legóban tovább. Megkérdeztek egy amerikai milliárdostól, hogy minek köszönhetők a jó döntése, és mondta, hogy hát a tapasztalatnak. És a tapasztalat az a rossz döntéseknek köszönhető. Tehát ugye ennek az az evolúció, hogy hozol egy csomó rossz döntést, hozol jókat is természetesen, és a rossz döntéseidből tanulni fogsz. És remélhetőleg másodszor, amikor x év múlva ugyanilyen döntéskényszerbe kerülsz, azt a hibát már nem követed el. Tehát én most ott tartok, hogy 40 pár éves vagyok, de van 20-25 év vezetői tapasztalatom. Ami nem a világ vége, de nem is rossz ajánlat, hogyha végignézzük. És ezt a vezetői tapasztalatot próbálom én kamatoztatni folyamatosan a cégnél. Meg nem csak a cégnél, természetesen a kamaránál is. És amit az előbb a munkáról beszéltünk, hogy operatívan mennyi a munka, azt hiszem napi 1-2 óránál nem több, a többi az gondolkodás. Tehát végül is azzal is azt építed, ezt a tevékenységet? Persze, folyamatosan azt építjük. Póló úrnak köszönök. Azt gondolom, hogy teljesen normálisan elfogadott, tehát család nélkül ez nem megy, tehát nyugodt család nélkül nem megy. Kislányom még nem szól bele a cég vezetésébe, de például sok időt töltött, képzeld el, tehát a pénztárban bedolgozik, mert a pénztárosom az a sógornőm,
és akkor otthon is ő berendezett magának egy kis irodát, és ott cetlik vannak, és hívjuk fel a bankot, hogy mi újság van. Tehát ő remélem, hogy nő ezzel a céggel, mert azért neki valahol remélem az lesz a dolga, hogy egyszer átvegye ezt a céget, mert építkezünk több irányba. Számos cégünk van, de azoknak a döntő többsége befektetés. Ez viszont egy olyan zászlósai, amit érdemes továbbvinni, és nyilván majd, amikor egyszerűen kiszállok bele, akkor azt szeretném, ha valaki ezt folytatná. És ő ezt elég korán kezdett, 5 éves, és most már 1 éve bejár, úgyhogy lassan felveszünk a viszonyba. Szerintem ez a mi korosztályunknak egyébként ilyen generációs, mert az én gyerekem is nagyon érdeklődik a munkám iránt, és legtöbbször eljön velem. Tehát szerintem ez nagyon jó, és ezzel egy jó iránymutatást ad az ember. Én remélem, hogy ez, amit most mondtál, ez megvalósul. A kamarához nagyon sok sikert kívánok, meg minden egyébhez is. Kívülállóként, vagy így külső szemlélőként szerintem nagyon jó az irány, tehát én azt gondolom, hogy... Köszönjük, ez egy jó megerősítés a kollégáknak. Hogy erre van szükség. Sok sikert kívánok neked a jövőre. Köszönöm szépen, hogy itt voltál.